Egyetlen olyan élőlény van ezen a bolygón, ami a saját életterét pusztítja. Ez nem más, mint az ember. Balogh Jenő festményeivel ennek a romboló tevékenységnek lehetséges következményeit ábrázolja. Az apokaliptikus alkotások felhívják a figyelmet a pusztulásra, illetve arra, hogy óvnunk kell a ránk bízott világot, hogy utódaink is gond nélkül élhessenek benne. Ezúttal a Tolnai Magházban nyílt kiállítása a festőnek, Egy fohász a földért címmel. De azért kell fohászkodni, mert múltkor azt a kiállítás címet adtam, hogy mentsük meg földünket égiekkel. Hát itt már ezen az égiek se tudnak segíteni ezen a földön, mert az emberek annyira tönkretették, hogy már itt szinte nincs mit megvédeni. A Grönlandon 25 ezer milliárd tonna jég olvadt el, mutatták a repülőből a légifelvételeket. Az őserdőkből több tízezer hektárról több erdőt vágnak ki Dél-Amerikába. Az óceánokat úgy szennyezik, hogy tönkreteszik az algákat is, ami a levegő, ami az oxigént adja a légkörnek, és naponta több tízezer repülő megy az égbolton a föld körül, és el lehet képzelni, hogy mennyi üzemanyagot pufogtatnak ki, ami a légkört is befolyásolja. Úgyhogy itt már ezen segíteni nagyon nagy erőkkel lehetne, amire nincs a mai világban lehetőség, hogy ezt visszafordítsák, és így csak már fohászkodni lehet a földért. Az alkotó elmondása szerint már csaknem 40 éve festi a képeit a Föld megmentése, illetve a planetáris tudat gondolat jegyében. Ami azt jelenti, vegyék végre az emberek tudomásul, hogy az egy bolygó létezik számukra, itt kellene békében élni és a Föld energiakészletét észszerűen felhasználni. De mivel a népesség egyre szaporodik, a Földnek a lakható, illetve a mezőgazdasági területeinek a egyharmadát már beépítették utakkal, repülőterekkel, lakásokkal, illetve városokkal, így el fog fogyni az a terület, ami az embereknek az élelmiszer szükségletét fedezni tudná, így aztán, hogy mi lesz a jövő, ez már csak elszomorodásra ad lehetőséget az embernek. A képek többnyire a vörös és a kék árnyalataival készülnek. A kék az a léleknek a színe. Mert inkább fejlődik a technika, az emberi lélek annál inkább elsivatagosodik. Ez jellemző az egész világra. Úgyhogy ezen segíteni hát nem lehet, mivel a nemes emberi tulajdonságok azok egyre inkább háttérbe szorulnak és elveszítik jelentőségüket. Azért próbálok festeni vörössel, a vörös az a elkövetkezendő földnek a színe, amikor minden elpusztul, a lélek az pedig a lélekkel, a jobbra fordulásával, az a felebaráti szeretettel talán még valamit lehet csinálni a föld érdekében. Mindegyik közel áll hozzá, mindegyik kép a lélek ország útja, a föld születése, a Nagasaki is, amit lehet látni, ez a Sintó templom volt valamikor, a Sintó kapu, és akkor ledobták az atombombát, az a csodával határos módon megmaradt. Úgyhogy minden hónapban áldozatot mutatnak oda be, és 1000 origámit tesznek oda, a többit pedig leveszik onnét. A Tövise koronázott, rajta van a Tövise koronázott Magyarország is, meg Európa is. Hogyha a mai politikai helyzetet tekintjük Európa szempontjából, akkor Tövise koronázott is pont alkalmas, illetve illendő az Európának a mai megnevezésére, mert semmi se úgy működik, hogy normális ésszel kellene működnie. De hát a politikusok tudják, ők irányítják a világot. Utána, amikor már ráébrednek, addig már lehet, hogy késő lesz. A tárlat Balogh Jenő édesanyjának képeit is bemutatja. Anyukám vett rá arra, hogy kezdjek el festeni, mivel én rajzolni sose tudtam, de mondta, hogy próbáljam meg, és így jött az a gondolat, hogy akkor tényleg én is kezdjek el festeni. Majd utána gondoltam azt, hogy mit fessek, csendéleteket vagy tájképeket, de mivel aztán jött ez a gondolat, a mentsük meg földünket gondolat, ezért annak a céljába állítottam a művészetemet egész életén, 40 évvel ezelőtt, meg mostanáig.